Hello, a nevem Sirius, és köszöntlek téged a harmadik Minecraftos videómnál. Ma fent vagyunk a Magyar Cube SMP szerveren, és ma megépítünk egy búzafarmot. Na, kezdjünk is hozzá. A második rész óta, második részben megcsináltuk a raktárt, és én csináltam 2 utat itten. Ez lesz az állatfarm, de ezt nem most fogjuk csinálni. És erre megcsináltam a utat. Itt lesz a búzafarmunk. Miért van itt ilyen nagy lyuk? Mindjárt megtudjátok. Csak kimegyek. Én még ezt lejjebb viszem. Oké. Na. Hol is van az? Itt. Oké, meg is van. Mert én úgy akarom, hogy a búzafarmnak lesz emeletje. Például 3-4 emelet. De várjatok, én ezt még itt el kell tüntessem. Oké. Na. Úgy akarom például lesz ilyen magas, így. Lesz ilyen magas rendesen, vagy lehet magasabb is, de legyen emeletes az a fő, és fehér fából fog építeni, meg sandstone-ból. Na oké, kezdjünk is hozzá. Nekem el kell mennem még spawnnál van közel valami mi az? El is felejtettem, hol vannak sivatag, így a sivatagba. Én ott elmegyek, és is most elmehetek oda. Spawn. Nem. Oké, de először van portálba is tovább ide. Ez kelleni fog, ez nem kell. Ez se. Na oké. Csinálhatunk még ilyet. Fel is enchantolom egy levelet. Fogsz venni. Pedig nem így. Így. És itt rendben. Nem ezt. Jaj, ebben se egy amerikánk egy. Az a legjobb, az jó, mert leadom a szószkópát. Na, teszteljük vissza. Így. Na, merre is van az a sivatag? Azt hiszem erre. Oké, látjuk is. Creepert is látok. Creeperi sivatag. Creeperi sivatag. Sivatagi creeper. Így. Oh my god. Itt mi történt? Hát szerintem ez nekem. Bocsánat. Na mindegy, pedig én ezt nem így ástam ki. Akkor hagyjuk így, és akkor kezdünk itt túl. Nekem csak annyi kell, hogy nem is kell homok.
Csak annyi kell nekem, hogy ez ablakra. Ablak legyen sok. Akkor jó. Na. Így. Én rakjuk ide egy timelapse-et, és mindjárt is vissza is vagyok. Oké, itt is vagyok. Na, most vissza is mehetünk haza, és kiégethetjük ezeket a homokokat. Szent, igen, de na, így. Oké. Így. Nekünk pedig ezt így ki kellene ütnünk. Így. Így. Na. Kész. Ezzel a fejet fel fogjuk dizájnolni. Na, de én azt megkérdem még ott fent, hogy hova meddig kell ütnünk. Akkor várjatok. Na, ó. Így. Ez nem éppen a legjobb volt. Így. Várjunk, én ezt így összetettem. Ja, amúgy enchantoltam a... Furt elfelejtem mi a neve. Mi a neve? Igen, furt elfelejtem amúgy. Ennek az egynek a nevét furt elfelejtem. Na, mindegy, majd rágyolok, akkor mi az, akkor megmondom. Ezt enchantoltam, és efficiency 4-es szívott egy. Ez nagyon jó. Kár, hogy rajta nincs még rajta break. Na. Így. Így. Bocsánat. Na, pontosan. Ez nem jó. Na. Így. Így. És erre is kellene felrakni. Ugye. Ezt is ki kellene ütnünk. Így. Elég gyorsan itt ez a alsó. Így megcsináljuk, hogy fel fog ugrálni. Így meg így. Ó, majdnem. Mindegy. Na mindegy. Ja, amúgy van új skinem, azt mindjárt megmutatom, csak meglakom a dolgokat. Na. Így. Cowstone, az itt van. Így. És itt az új skinem. Na, így. Én ezt ki is. Hátulról még egy szöbetűr, ami Sirius. Na. Oké. Csináltam be. Na. És már vissza is kaptuk azt egy levelet. Ez jó.
így. Így. Akkor egyelőre ezt is kitessük. És azt rakunk oda a fát. Na, szuper. Így. Így. Na, ezt visszarakjuk. És akkor még ezt. Király. Na. Ezt épp nem úgy gondoltam. Ez se. Na mindegy. Közben tesz ki. Jaj. Ezt így. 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 Így meg így. Aztán később. Ezt betesszük ide. Így. Oké, elmegy a fánk. Semmi nem kell aggódnunk. Jaj, szívesen. Így. Akkor eddig ezt megcsináljuk. És... Na. Jaj. Ez nem igaz. Így. Oké. Na, most mehetünk fentre. Vagy várjatok. Nekem van létre? Van. Oké. Akkor... Ha már itt vagyunk, akkor így lesznek megcsinálva a létrek. És a víznek kell két bloknyi. Na, értitek, mire gondolok? Lát, hogy egy, és itt a kettő, nem? És például akkor itt lenne a következő emelet. Bocsánat. És így. Na, ezt nem jól gondoltam. Oké. Na, de aztán ezt fogunk azt lemenni. Így. Jaj. Így. Na, de ezt én rosszul gondoltam akkor is. Mert akkor nekem egész ide kellene feltennem. Mert hogyha én ide teszem, akkor nekem ide már földet kellene tennem. Értitek? Ó, várjatok. Így. Na, akkor ide teszünk földet. Így.
így. Van még nálunk, oké. Na. És de körbe tehetünk már fát. Így. Na. Van még fánk? Ó, kevés. Nem, van még, ott láttam egy tek. Na, oké. És ide már mehetne a ablak, és nekünk meg ide kellene tennünk azt a földet. Na. Így. Ez is úgy is mindjárt el fog törni ez a pickaxe-en. Na. Jó. Aztán még gondoltam, hogy akartam. Na. Oké, ami van nálunk föld, azt le is tássuk. Így. Hol is van itt a földünk. Viszünk egy 50 földet neveztek. Így. Így. Nálunk valaki van, oké. Na, akkor rakadunk ide egyet, meg ide egyet. Így szuperül néz ki. Na, és hogyha már kisült a üveg, akkor csináltunk bele ablakot. De én nem akarom átkartolni, nem így jó. Így. Itt is van. Oké. Akkor így. Ahhoz hittem, hogy valami van, de nincs. Na. Jajjaj. Így. És hogyha már ez kész, akkor szépen megy még le. Jaj. Így. És még fölötte is lenne még egy emelet. Na. Na, így. Így. Oké. Szerintem jó is lesz. Na, mindegy. Mehetünk még le. Itt van kaja. Bocsánat. Oké. És innen megnéznénk. Jó is. És holográlok ide. Meg ide meg kell. Így. Hoppá. Na, így. Na. Szuper.
Ide már mit tehetünk, így is vált. Már csak lehet egy stackünk van. Oh. Így, így. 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 Na. Már nem szeretek amúgy ilyen nagy dolgokat építeni. Nem tudom miért, de nem szeretek. De mindegy. Így. Oké. Még ezt körbe csinálom ezzel. Férfával. És ide már mehet a újabb föld. De várjatok. Hol is? Itt van. Aha, az lesz a nekünk a nagy baj. Én is nem fogok tudni felmenni. És hogyha én itt kiadnám, na azt nem tudom miért adta ki, nem vagy. Így. Mindjárt megnézek, hogy néz ki. Na. Így. Oh. Így. Így. Hoppá. Mindegy. Ték. Van még. De ez már szerintem nem lesz elég. Így. És már jöhet a ablak. Jaj, az itt, amit lássak. Így. Így. Na. Na. Mindjárt készen is vagyunk. Ezt itt később. Oké. És oda meg kell hoznom földet. És ez itt nem jól megcsinálva. Ennek így kellene lenni. Oké. Oké. Földít. Na, ezt oda tesszük. Így. Így. Ezt nem akarom elveszíteni. Oké. Én most elmegyek szedni egy stack fehérfát, és csinálok egy vágást. Mindjárt vissza is vagyok. Oh my god. Nem néz ki valami túl jól. Na, mindegy. Majd valahogy még ez ki fog nézni biztos.
Meg ez is tudom. Mindegy, majd megcsinálom. Oké, mindjárt vissza is vagyok. Oké, én itt is vagyok. És most csak, már csak becsinálom a így, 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 így. Na. Jaj. Ez nem lesz így jó, hogy Ford elkacsintok. Most is. Új, nesen felidegesít. Na de mindegy, nem bajos. Oké. Így, így. Így. Készen is vagyunk, de én teszek ilyen torcsokat, hogy ne spannoljanak ide valami zombik. Oké. Ebben el is... Amúgy éjjelni, vagyis már reggel is mondhatjuk, hogy reggel 4-kor fog, hajnalban úgy volt. Én össze-vissza beszélek már, hogy álmosok. Hajnali 4-kor forgatok. Nem volt időm fogadni. Na, oké, én is, és most fejezem a videót. Na, hogyha tetszett, like, hogyha nem, akkor ne lájkold, és sziasztok!